Budapest egy olyan területén fogunk mászkálni, amit azért valamilyen alapszinten mindenki ismer és szeret remélhetőleg. Az egyik legfontosabb történelmi része a városnak, ez a budai várnegyed. Ragyogó, 0 fokos őszi időben fogunk, ha minden flottul megy, akkor 4 helyszínt bejárni. Most sem elégszünk meg természetesen azzal, hogy megnézzük, hogy milyen a kilátás a halászbástyáról. 2 helyszínt nézzük meg föld alatt, és 2 föld fölött. A mai Budapest területén valaha a Pannon-tenger hullámzott, és a tengerben élő mészkővázat építő állatok a haláluk után szépen lesüllyedtek a tengerfenékre, és ott borzasztóan vastag mészkőrétegek cementálódtak össze. Tulajdonképpen most is egy ilyen hatalmas mészkődarabnak a tetején átsorgunk. Önmagában a budai Várhegy az egy hatalmas mészkődarab, és sokan tudják, hogy 4. Béla királyunk a tatárjárás után alapította meg Budát, egész egyszerűen védelmi céllal. Pestnek a nagyrészt német lakosságát feltelepítette ide a Várhegy tetejére, mivel ez a hegyes terület sokkal könnyebben védhető, mint a lapos pesti oldal. Önmagában egy érdekes kérdés, hogy ha már a védelmi okok motiválták 4. Bélát arra, hogy a lakosságot egy magaslatra telepítse, akkor miért nem a tőlünk délebbre fekvő, jóval magasabb Gellért hegyet választotta? A kulcsszó pedig a víz. Az ő idejükben, a középkorban ugyanis bevett módszer volt várostromok esetén a védő kiéheztetése, kiszomjaztatása, és a Gellért hegy tetején nincsenek természetes vízforrások. Ellenben itt a Várhegy gyomrában a mai napig ismeretes több tucat kútnak a helye, és ezek máig iható vizet szolgáltatnak, tehát a középkorban nem kellett a magyar katonáknak a Dunához lemenni, hogy vízzel tudják ellátni magukat. Azonban erről a mészkőről, a Várhegy alkotóelméről, a márgáról tudni kell, hogy ez egy borzasztóan puha, porózus kőzetfajta, és hogyha vízzel érintkezik, akkor gyakorlatilag megszűnik létezni, szétporlad, feloldódik, és így jöhetett létre a Várhegy gyomrában is egy hatalmas, alapvetően természetes születésű pincerendszer, amelyet a középkortól kezdve folyamatosan tovább építgettek, bővítgettek, erősítgettek Buda lakói, magyarok és más nemzetiségűek is. Nem véletlenül, hiszen nagyon sokféle módon lehetett használni ezt a pincerendszert. Egyrészt városostromok idején itt el lehetett bújni, a vámszedők elől el lehetett itt rejteni a terményeket, valamint az fontos tudni, hogy a budai bor valaha világhírű volt, még a Gellért hegy oldalát is szőlőtőkék borították, és szinte minden budai polgárnak saját szőlőbirtoka volt. A pincerendszerben tárolták a bort. Manapság már természetesen sajnos a budai szőlőkből, illetve a borból nem sok maradt, illetve a létrejött alagútrendszer sem látogatható jelen pillanatban. Elég viharos napjait éli a pincerendszer. Nemrég egy hatalmas botrány keretében lezárták egy látogatható részét a pincerendszernek, úgyhogy sajnos most eredeti alagútrészeket nem lehet megtekinteni. Most a városnak igazából a legesleggyönyörűbb panorámáját fogjuk megtekinteni a Mátyás templom tornyából. A Mátyás templomról tudni kell, hogy ez a budai oldal legrégebbi temploma, közvetlenül a városalapítás után már elkezdték építeni, tehát a 13. század közepén. Rengeteg nagyon-nagyon fontos eseménynek volt a színhelye, tehát koronázásoktól kezdve ravatalozások, különböző fontos világi és egyházi események zajlottak itt. Mivel ilyen nagy jelentősége volt, szinte minden királyunk módosította egy kicsit a magyar történelemben. Ennek ellenére jelen állapotban valószínű egyikük sem ismerné fel, ugyanis a millénium ideje előtt, ha nem is román stílusú templom volt, de teljesen más képet mutatott, mint manapság ez a könnyen neogótikus templom. Sokkal erősebb, vastagabb falai voltak, szinte erődítményre hajazott, sokkal kisebb tornya volt, és Sülek Frigyes a millénium idejére, 1896-ra alakította át ezt a templomot. A Mátyás templomnak tehát teljesen más képe van, mint alig több mint 100 évvel ezelőtt, a millénium idején. Szerintem megegyezhetünk abban, hogy sokkal-sokkal egyértelműbben gyönyörűbb a templom manapság, mint az átépítés előtt. Sülekről tudni kell, hogy a kortársai szerint a középkori dómépítők rajongó szeretetével csüggött a Mátyás templomon,
és annak ellenére kritizálták nagyon sokat a kortársak, hogy egy gyönyörű alkotást hozott létre, nem csak a Mátyás templommal, hanem a halászbástyával is. Sülek főművének ma a Mátyás templomot tartjuk, azonban az ő szívéhez a halászbástya sokkal közelebb állt, bár a kortársai, az újságok tengernyi pénzbe kerülő üres játéknak nevezték a halászbástyát. Most már véget értek a Mátyás templom rekonstrukciós munkái, tehát teljes gyönyörűségében meg tudjuk csodálni a templomot. Annak ellenére, hogy nagyírónk Szerbantal szerint mindenképpen megvan a szépsége egy templom felújítási munkálatainak is. Ő volt az, aki az 1930-as években a Budapesti Kalauz Marsakók számára című könyvében a következőket írta a Mátyás templom felújításáról. Valamikor nagy hegyes tornya volt, de így sokkal szebb, csonkán és építőállványokkal, sokkal stílusosabb. Ha megnéz, uram, egy középkori városképet, a katedrális tornya mindig éppen épül. A kéztorony modern és párverő dolog. Annak ellenére, hogy a Mátyás templom magja csak nem 800 éves, hogyha valaki bemegy a templomba és leül egy padra, akkor jó eséllyel egy viszonylag új padon fog helyet foglalni. Azt tudni kell ugyanis, hogy Budapest II. Világháborús ostromának az utolsó egy hónapjában a német-magyar védelem fokozatosan szorult fel a Budai Várhegyre, és ekkor már gyakorlatilag semmilyen utánpótlás nem érkezett Budapestre az utolsó másfél-két hétben, még légiúton sem, ejtőernyővel sem tudtak sem kenőanyagot, sem gyógyszert, kötszert, élelmet, benzint ledobni a harcoló alakulatoknak. És nemhogy az embereknek, de még az állatoknak sem volt elegendő élelem, éppen ezért az ostromgyűrűben bent rekedt lovak szépen lassan elkezdtek mindenféle anyagot megenni, ami bármilyen természetes anyagból készült, ablakkereteket, ajtófélfákat, és a Mátyás templom padjainak egy részét is lovak ették meg. Nagyon sok túlélőnek vésődtek bele, nagyon erősen az emlékezetébe a lovak, amelyek borult elmével járták a várost, és mindenféle természetes anyagból készült bútorzatot ettek meg.